Az RSTOP programnak a nagyon világos célja, hogy olyan mindennapi használati eszközöket, fogyasztási cikkeket juttasson el a legszegényebb gyermekes családoknak, amikben ők nélkülözést szenvednek. A karitatív munka az minden esetben azokra fókuszál, akik a legnagyobb bajban vannak, és nyilván, hogyha szegénységet tekintjük, vagy a nyomorban élő embereket tekintjük, akkor a legnagyobb bajban mindig a gyermekek vannak, hiszen az a nagyon fontos kérdés, hogy van örökítik-e a nélkülözés kapcsán és a nélkülözések során a szüleiknek a sorsát, vagy ebből ők valamilyen módon kiszakíthatóak. A 300 települést a kormányzat választotta ki. A statisztikai mutatók alapján meg lehet vizsgálni az ott lévő munkanélküliséget, az ott lévő jövedelemtermőképességet, az ott lévő gyerek létszámot, a közoktatás helyzetét, a közbiztonság helyzetét, a közszolgáltatásokat, van-e még orvos, vannak-e még szakemberek abban a faluban. És hogyha ezeket az adatokat úgy összesítjük, akkor egy rangsort lehet Magyarország települései között állítani, és ezekből a legrosszabb helyen, az utolsó helyen lévő 300 települést választotta ki a kormányzat azzal a célkitűzéssel, hogy ide kell a legnagyobb erőforrásokat fektetni, mert ők vannak a legnehezebb helyzetben. Mi azokat a kisgyermekeket támogatjuk a program keretében, akik óvodáskorúak. Az óvodába járó gyerekek kapnak 2 csomagot, egyet szeptemberben és egyet decemberben. Ezek a csomagok olyan dolgokat tartalmaznak, amik valószínűleg egy nagyon szegény családban, rászoruló családban talán nincsenek benne abban a fogyasztói kosárban, amiket ők a mindennapokban beszereznek, de abban igen, ami egy óvodakezdéshez egy kisgyereknek kell és szüksége lesz rá. A multivitamintól, a készfertőtlenítőig, a színes ceruzától, a fogkrémig, fogkeféig. Tehát sok olyan dolog van ebben a csomagban, ami nem egy élelmiszercsomag, ami nem egy általános higiénés csomag, hanem pont azt célozza, hogy ez a kisgyerek abban az óvodában, amikor belép az ajtón, akkor ő ugyanazokkal az eszközökkel, ugyanazokkal a lehetőségekkel rendelkezzen, mint a jobbmódúbb társa. Neki is legyen kulacsa, mint a többi kisgyereknek, ma már szinte biztosan van. Neki is minden ott legyen abban a kis zsákjában, ami a jele mellé van fölakasztva, ami az összes többi gyereknek is van, és ugyanabban a minőségben, ahogy azt mindenki más is megkaphatja. Pontosan az ő óvodai és tulajdonképpen a közoktatásban megkezdett életét próbáljuk olyan pályára állítani, amiben ő nem hiányokkal, nem hiányosságokkal és nem valami fajta furcsa szemlélődéssel kezdi az életét, hogy én nem ott vagyok, ahol ti. A doboz ezeket a termékeket fogja tartalmazni, itt akkor, hogy átvetted tőlem a csomagot, és akkor ezt itt kellene aláírni, jó? 169 kisgyermeket nevelünk az óvodákban, nekik 3/4 hátrányos helyzetű. Mi a különböző programjainkon anyagi támogatásra nem nagyon tudunk számítani a szülőktől, mindent az óvoda költségvetéséből próbálunk megoldani. Egyébként a szülők maguk nagyon támogatóak, tehát az aktív tevékenységgel részt vesznek az óvoda életében, de azért jó, hogy időről időre itt segítséget kapnak, mert az alapvető dolgokat kapják meg, így a tisztálkodószereket nem kell költeni, ők is egy picit itt az óvodára tudnak koncentrálni. Itt ez egy 50-60-70 családot is érint, annyi család megkapta most a csomagot. Használjátok előre segítséggel. Sziasztok! Hello. Sárkályháztól 2500 fő körüli lakosú, akár a lakhatási körülmények vagy az iskolai végzettség miatt hátrányos helyzetűek a családok és a gyerekek is. Nagyon sokan nem tudnak elhelyezkedni a munkaerőpiacon, bár ez egy javuló tendenciát mutat, mert egyre több szülőnk jár el dolgozni, de még mindig ez a rendszeres gyermekvédelmi segély, illetve a családi pótlék a fő bevételi forrása, illetve alkalmi munka a családoknak. Ennek kaptam meg a csomagot a kislány után, és örülök is neki, mert ez egy segítség a szülők részére, pláne azoknak, akik egyedül nevelik a gyermeküket, mint én is az unokámat egyedül nevelem. Olyanok voltak benne, hogy fogkrém, fogkefe, ilyen készfertőtlenítőszerek voltak benne, egy kis pléd. A csomagoknak a tartalmát óvodapedagógusokkal, illetve azokkal a szociális munkásokkal dolgoztuk ki, akik jelen vannak ezeken a településeken, és pontosan fel tudják azt mérni, hogy a családoknak mik a fogyasztási szokásaik, mi az, amire ők a bevételeiket leginkább elköltik, és mi az, amire pedig nem tudnak még odafigyelni. Akár olyan okokból, hogy nem is gondolnak rá, hogy még ezt ők igazából nem is tartják fontosnak, vagy akár olyanokból, hogy nincs rá
fedezet, hogy ezeket beszerezzék. Ezen a 300 településen, ahol a program most zajlik, körülbelül 20 000 olyan kisgyermek él, aki az óvodát most kezdi, vagy már óvodába jár, akit elértünk ennek a programnak a kapcsán. Ez 5000 családot jelent ma Magyarországon, és azt gondolom, hogy ez már egy nagyon-nagyon nagy szám. A logisztikai feladat az hatalmas, mert 20 000 gyereknek csomagot vinni, az önmagában már egy nagyon komoly mutatvány. Nekünk Budapesten a logisztikai központunkban érkezik meg az áru, és itt készül a kollégáink és az önkénteseink által 20 000 csomag, ami kétszer készül, tehát ez 40 000 csomag. Nem mindenhol mi osztjuk ki, hanem ehhez segítséget veszünk igénybe. A partnereink segítséget, akik örömmel álltak a rendelkezésünkre. Alig várja, kinyissuk. Alig várja, Itt vagyunk Kisszentmártonban, a jelenlétpontunkon. Most 13 csomag volt, amit szét tudtunk osztani, és 13 óvisunk van, aki rászoruló, és hát itt a településen jellemző, de egész Ormánságban jellemző, hogy a családok mély szegénységben élnek, ezért hát fontos és jelentőségteljes számukra az, hogy tudták a gyereküket segíteni ilyen tartalmú csomagokkal. Örülnek neki, hiszen akkor neki kéne megvenni mondjuk a boltba, hogyha ezt nem tudnánk biztosítani. Úgyhogy mindenképpen a bevásárlókosarat is könnyíti. Másfelől meg nem mindenhol alap az, hogy a higiénia az jelen lenne a családban. Úgyhogy pont előtte volt egy ilyen baba-mama klub foglalkozásunk, ahol ennek a fontosságát taglaltuk, és próbáltuk így a helyes szokásokat bevinni az ő mindennapjaikba. Akkor most megvárjuk a titeket. Nekünk azért az is fontos, hogy amikor az ember adományt ad, és egy családhoz eljuttat valamit, akkor a családot arra felkészítsük, meg kell érteniük, hogy miért kapják, mi a célja ennek az adománynak. Azt is meg kell értsék, és talán ezt a bizalmat föl kell építeni, hogy ez ne egy megalázó adomány legyen, hiszen ez nem egy alamizsna. Ez egy olyan ajándék kell legyen, aminek az ember örülni tud.